nálad, Vivi? Kinek visszük azt a csörgőt? Kinek visszük? Hangosan mondd, mert nem hallom. Igen, és még mit viszünk neki? Ott van a szatyorban, és csak mögötted. A szatyorban mögötted, ott a sarokba. Nem ott. Ott van egy szatyor mögötted, a szék mögött. Ott. Mutasd meg, mit viszünk még neki. Mi az? Kinek visszük? Zoli papának. Igen. És hogy kié volt ez a kis füzet? Tied volt? És te már nagylány vagy hozzá, igaz? Ő meg majd tud vele játszani. Igen. Igen. És mi van még a szatyorban? Még van valami? Mi az? Mit találtál még? Mutasd csak. Jaj, de jó, Csikó halacska. Kinek visszük ezt? Odaadod neki majd? Megmutatod neki? Igen. Ragd vissza őket a szatyorba, jó? Okés? Köszönöm. Nem viszem a sátorba. Még játszol vele egy kicsit? Nem. Nem lakom vissza. De. Nem visszadom. Hát, ez lepottyant. Na.